Győr 750 éve a folyók városa. A Rába folyó Mosoni Dunába ömlő torkolata tövében egy lapos teraszra épült a rómaiak Arrabóna nevű katonai erődje. Itt alakult ki a középkorban Győr városa. Szent István király a települést megyés ispánsági és püspökségi székhelyé tette. A vár 13. század közepén felépített új falaihoz és tornyaihoz a régi római várfalak maradványait használták fel. A város két meghatározó épülete a székesegyház és vele szemben az erődítmény nyugati sarkában épült püspöki palota volt. 1386-ban Hédervári János győri püspök kezdett hozzá a székesegyház gótikus stílusú átépítéséhez. A püspöki palotát a 14.-15. század folyamán többször átépítették, mire Mátyás király korára nagyszerű későgótikus épületegyüttessé formálódott. 1529-ben a vár parancsnoka, Lamberg Kristóf a közeledő török sereg hírére elmenekült, az erődítményt pedig felgyújtotta. A település azonban a későbbiekben mégis kiemelkedő szerepet kapott Bécs és a Habsburgok osztrák tartományainak védelmében, ezért az oszmán hódoltság terjeszkedésével kulcsfontosságúvá vált a védműveinek korszerűsítése. A birodalom legjobb hadmérnökeinek tervei alapján a győri erődítmény megerősítéséhez 2,2 millió darab téglát használtak fel, ami jól példázza az építkezés volumenét. Az 1566. szeptember 29-én kitört tűzvészben elpusztult középkori település helyére széles, egyenes utcákkal tagolt új reneszánsz várost alakítottak ki, amelyek megkönnyítették a katonaság mozgását a falakon belül. Győr az 1580-as évekig a legkorszerűbb erődítménynek számított hazánkban. A város török kézre kerülése 1594-ben részben annak volt köszönhető, hogy a közel 40 éven át épített erősség még mindig nem készült el teljesen az ostrom idejére, de a települést védő zsoldosok sem jeleskedtek vitézségben, amikor a várat feladták. A folyók városának visszafoglalását Adolf von Schwarzenberg ezredes és Pálffy Miklós gróf vitték véghez titokban összegyűjtött 5000 katonájukkal az 1598. március 28-ról 29-re virradó éjjelen. Így az oszmán uralom Győrben alig 3,5 év után véget ért. Elméleti rekonstrukciós kísérletünk az erődöt az ostromot követő újjáépítés után ábrázolja, valamikor a 17. század küszöbén. Ebben az időben már a település körül egykor gombaként szaporodó falvak többsége elpusztult, míg a vártól nyugatra elterülő újvárost védművekkel erődítették meg a nyugati szélén. A korabeli metszetek és hadmérnöki felmérések nagyszerű támpontot nyújtanak a kor folyómedreinek és a környező történeti táj jellegzetességeinek vizualizációjához, így lehetőségünk nyílik olyan apró részletek rekonstruálására is, mint a téglaégető telepek a vártól nyugatra fekvő szigeten, vagy a korábbi ostromokból megmaradt tábori erődítések földsáncai a város körül. Az elméleti rekonstrukció egy szakértőkből álló csoport közös munkájának eredményeként rengeteg apró információtöredék feldolgozásával jött létre, és bár sok részlet csak hipotézisként kezelhető, a rekonstrukció mégis szemléletesen ábrázolja, hogy milyen képet is festhetett ez a pompázatos település a 17. század elején.